Abban a traktorban most nem ül senki, egy számítógép vezeti, és szallomozik a facsemeték között. Ebből azt gondolom egyértelműen kiderül, hogy sikerült beépíteni a rendszert. Nem mondom, hogy egyszerű, mint a karikacsapás, de ha valaki pontosan követi az utasításokat, akkor biztosan sikerülni fog neki. A teljes beépítés ennyi ideig tartott. Hogy pontosan hogy is zajlott, tekerjük most vissza ezt az órát és nézzük meg együtt. Az első alkatrész, amit felszereltünk, az a kerékszög szenzor volt. Ez az egyetlen része a munkának, amihez szerintem mindenképpen 2 emberre van szükség. Egy, aki bent tekergeti a kormányt, illetve egy másik, aki figyeli a szenzort. A kerekeket mozgató munkahenger védő lemezére csavaroztuk fel, ugyanis máshova nem igazán fér el. Először csak ezzel az ács szorítóval rögzítettük, hogy tudjuk ide-oda mozgatni kicsit, ha szükséges. Egyébként 3 ilyen szorító bilincs volt a dobozban, mind különböző méretű. Erre a traktorra a legkisebb kellett. Húsz perc alatt megtaláltuk a megfelelő beállítást, ami azt jelenti, hogy a szenzor szinte teljes tartományát kihasználjuk. Magyarul, éppen hogy csak nem töri el a kormány, teljesen eltekerjük akármelyik irányba. Ezután jött a fúrás és csavarozás, de az első óra végére ezzel is megvoltunk. Kicsit rossz helyen van, de majd ha tényleg minden működik, akkor csinálunk neki egy lemezborítót, nehogy valami letörje onnan. Ezután jött az antenna a tetőre. Ezt amennyire csak lehet középre, illetve a kabin elejére kell felrakni. Szerencsére a traktor tetején az a kék műanyag nagyjából ugyanabban az anyagból van, mint a tejfölös dobozok. Ezért 2 hegyes lemezcsavarral könnyű volt a fémkorongot felcsavarozni. Pontosabban könnyű lett volna, ha nem pont ott lenne alatt a fülke fém kerete, ezért a csavarok végéből le kellett vágni egy kicsit. Azt a gumikorongot, ami a fémkorong alá került, nem adták a csomagban, azt egy régi traktor belsőből vágtam ki. Mindezzel együtt az antenna felrakása 15 percig tartott. A következő a kormánykerék lecserélése volt. Az agymotorba először bele kell csavarozni az adaptert, ami a traktorhoz illik,
utána pedig el kell távolítani a régi kormányt. Ez még egy viszonylag új traktor esetében is elég nagy kihívás lehet. Itt őszintén szóval kicsit csaltam is, ugyanis mielőtt küldték volna a csomagot, le kellett mérni a tengelyt, ezért ekkor már leszerelésre került egyszer a kormány. Nem volt egyszerű, egy csapágy lehúzó kicsit át kellett alakítani, hogy ne a gumirészt fogja meg, hanem a fém közepét. Utána már csak lazán raktam vissza, de még így is rászorult kicsit, ez a néhány nap alatt. Erre talán még egy fél órát rá kell számolni a beszerelésnél. Ha ez megvan, akkor a kormányoszlop burkolatát is el kell távolítani. A kormány közepe volt a sziréna nyomógombja, innentől kezdve ez sem így lesz, de erre majd visszatérünk, ha már tényleg minden működik. A motor felhelyezése után ez a tartó következett, amit a kormány oszlopra kell ráfogatni. Ez azért kell, hogy a motort megtámassza, és csak a közepe forogjon, amikor kormányoz. Ezek az alkatrészek is mind úgy vannak kialakítva, hogy sokféleképpen összeillenek. Hosszúkás lyukak vannak mindenütt, ráadásul a motor minden oldalán van furat. Ezért mindenki úgy tudja felszerelni, ahogy a legjobban megfelel. Habló en lenguas, el tambor fue el sol. Bailamos en aliento, con silencio en el pulmón, y el tiempo se borró. Somos el fuego, somos la mar. Aztán jött a tengelyre a nagy csavar, amit eddig is tartotta a kormány, majd az új, kicsit laposabb kormánykerék. Közben szeretném kiemelni, mennyire meglepett az anyag használat az alkatrészeknél. Röccsöntött műanyagokra számítottam, amikkel még akár rajta vannak az öntés utáni szélek is, meg rossz helyen lévő lyukakra, félrefúrt menetekre. Ehhez képest egészen prémium érzést keltenek a cuccok. Kormánykerék puha fogású, az alkatrészek mind fémből vannak, minden csavar megvan, külön kis zacskóba csomagolva. Tényleg teljesen rendben van az egész. A második óra végére a kormány is a helyére került. A vezérlődoboz elhelyezésénél azt javasolják, hogy minél alacsonyabb helyre kerüljön, a lehető legelőrébb a kabinban, és hosszában. Ezért az ülés mögé raktam a biztosítékdoboz tetejére, keresztben. Egy egyszerű lemezből hajlított pántba. Egyszerűen nincs máshol hely a traktorban. Azért nem mindegy, hova rakjuk, mert ebben van a dőlés érzékelő. Rögzíteni kell stabilan a traktorhoz, hogy azzal együtt billenjen. Egyébként a nagyobb traktoroknak a padlója olyan magasan van, mint ez a biztosítékdoboz, szóval reméljük nem lesz baj. Ezután jött a két kapcsoló, amiket be kellett építeni. Ehhez azonban kicsit meg kellett bontani a kabin belső műanyag borítását. Vagyis nem csak ehhez, ugyanis a kábeleket mindenféleképpen be kellett valahogy vezetni alá. Pont van még két üres hely a kapcsolók sorákban, úgyhogy az egyik lett a főkapcsoló, a másik pedig az aktiváló nyomógomb. Még ez a nyomógomb is fémből van. Az ipari tablettartó az ajtó csővázára került. Először ezt a golyót kell felcsavarodni a pántokkal, aztán a másik ugyanilyen golyót a tablet tartójának a hátuljára. Az
Az a szorító fogja majd össze a kettőt, így bármilyen pozícióban lehet rögzíteni. Ezek is mind fémből vannak. Érzése nagyon stabil, nehéz konstrukció az egész. A harmadik órához közeledve került sor a kábel korbácsra. Tényleg minden csak egyféleképpen lehet összedugni, nem is ezzel volt a baj, hanem inkább a kábelek elrejtésével. A legnagyobb csatlakozó megy a vezérlődobozra, a legvastagabb kábellel együtt. Ott hátul a sarokban, ahogyan félkörben van a műanyag, annyira erősen ellenállt hajlításnak, hogy a nagy csatlakozó sehogy nem akart átférni a kanyarnál. Végül úgy sikerült, hogy egy egyszerű kerítésdrótot befűztem hátulról, és azzal húztam a csatlakozót folyamatosan mozgatva a kábelt a másik oldalon. A két kapcsolóhoz is megy egy-egy vezeték. Ezekkel nem volt különösebb probléma, jó hosszúak, gondolom, hogy a nagyobb traktorokban is elég legyen. Aztán egy vezeték megy a kormányhoz, át kellett vezetni a padló gumiszőnyege alatt. Ami szintén nem tűnik egy bonyolult feladatnak, de a gyárban az összeszerelésnél az egyik csavarnak tönkretették a fejét. Az elektromos csavarhúzóval. Ezért nehéz volt megindítani. Egyébként itt megy a traktor saját vezetéke is. Aztán van egy vezeték, ami a kerékszög szenzorhoz megy, illetve egy másik, amit az akkumulátor plusz és mínusz pólusára kell kötni. Ez a két vezeték, amiket ki kell juttatni valahogy a kabinból. Annyira zárt minden, hogy egyedül a motor leállítója mellett lehet kivezetni a zsinórokat. Ezért sajnos azt is meg kellett tenni, amit mindenképpen el akartam kerülni. A szögszenzor csatlakozója ugyanis nem fért ki, ezért el kellett vágni a kábelt, és fel kellett használni az egyik vízálló csatlakozót, amit adtak. Itt is csak a vékony drótos módszerrel sikerült kihúzni a zsinórokat a lyukon. Az egyetlen zsinór, ami nem volt elég hosszú, az a fő tápkábel volt. Ez nem érte el az akkumulátort, ezért ezt meg kellett oldani. Bent a kormány alatt csatlakoztattam a toldalékot. Ezután a helyükre kerültek a kapcsolók. Az antennát is össze kell kötni a vezérlődobozzal, egy fekete kábellel, illetve a tabletet is egy UTP kábellel. Ezeket szintén be kellett húzni a műanyag alá. Mivel a vékony drótos módszer ilyen jól működött, ezúttal is azt választottam. Hátul a két műanyag találkozásánál, nehogy az illesztés elvágja a kábeleket, egy gáztűzhelyen felforrósított csavarral olvasztottam egy lyukat.
Ebben a lyukban eddig egy óra volt, ami az időt mutatta, erre már nem lesz szükség, a tableten úgyis lesz óra. Kelleni fog viszont egy szivargyújtós töltő, ami nincs jelenleg a traktorban. Ezért egy olajos dobozból kivágtam egy foltot, ami befedi a lyukat, és megtartja a két csatlakozót. Valamint alatta ki lehet vezetni az UTP és az antenna kábelét. Majd az akkumulátor a csatlakoztatással a rendszer feszültség alá kerül. Aztán az antenna kábelét is csatlakoztattam az antennához. Ezután a kábelek igazgatása jött, nehogy kiolvadjon valahol vagy ilyesmi. Majd a helyére került a tablet, illetve még kb. Fél óra volt a műanyag burkolatot visszacsavarozni. Legutoljára pedig visszakerült a kormány borítása. Ezen vágni kellett egy kis lyukat, a motor tartójának, illetve kábelnek. Az első bekapcsolásról és a beállításokról lesz majd egy külön videó, mert azt nem igazán lehet néhány szóban elmondani. Ha tetszett a videó, és szeretnél hasonló tartalmakat látni a jövőben, akkor dobj egy lájkot, és mutasd meg a lehető legtöbb ismerősöd. Ezzel támogathatod a csatorna további működését. Ha pedig még nem tetted volna meg, ami a legfontosabb, hogy iratkozz fel a csatornára.